Az arckép megváltozása a hiányzó fogsornál olyan probléma, ami sokak életét megkeseríti. Kevesen tudják, de egy jó minőségű műfogsor tökéletesen vissza tudja állítani az arc eredeti arányait és teltségét. Mi ma az elérhető legjobb minőségben készítjük ezeket a műfogsorokat. Kevesen tudják, hogy egy BPS fogsor képes helyreállítani 100%-ban az arcesztétikát, a funkciót és visszaadja pácienseink önbizalmát. 100%-ban személyre szabva készülnek el fogsoraink, mint ahogy rendelőnk neve is tartalmaz az individuum, az egyéniség szót, így garantáljuk pácienseinknek egyéniségük, arcesztétikájuk visszaadását. A legmagasabb minőségű svájci alapanyagokból építjük a BPS műfogsort, pontosan személyre szabva. Az Individuart 30 hónapos garanciát vállal minden elkészült fogsorra, amit teljes magabiztossággal használhat, tudva, hogy a legjobb minőséget kapta.